Sziasztok gyerekek! Na, amíg a vasárnap ebéd utáni sziasztát követő kávécskámat megiszom, elmondok nektek egy történetet. Megint a neten találtam egy hírt, de előtte föltennék nektek egy kérdést. El tudjátok-e képzelni, hogy milyen sötét lehet egy földbe süllyesztett és lezárt koporsóban? Gondolom el tudjátok képzelni, nem kell különösebben ragozni. Hát ugyanakkor a sötétség van bizonyos embereknek a fejében. Hát gyerekek, ha nem ott olvasom, akkor nem hiszem el, hogy ez Kínában történt, mert még a nagy Babilonban, a nagy parázna országban, még azt mondom, de Kínában, amelyik a spiritualitás, Indiával együtt a spiritualitás hordozója, ennyire ilyen elvetemedett gondolkodás. Na, a lényeg az, hogy az egyik kínai orvosi egyetemen, már ugye ott is betört az európai a nyugati orvoslás, és közben azért nem árt elfelejteni, hogy keleten kell föl a nap, onnan jön a fény, nyugaton nyugszik le, és ott megy el, jön a sötétség. Tehát egy ilyen nyugati orvoslás tanító, materialista gondolkodású egyetemen bevezette a rektor, hogy az orvosta hallgatóknak a képzés keretében egy földbe süllyesztett koporsóban, lezárt koporsóban másfél-két órát elkelt, vagy 2-3 órát, mindegy, szóval óra fölötti időtartamot el kell tölteniük, és azt mondja, hogy az ennek a célja, hogy ismerjék meg a halált, és tudják tisztelni az életet. És akkor meginterjúvoltak egy szegény kis fiatal kínai, törékeny, kis szép kis kínai lányt, és akkor mondja, hogy ő csak még jobban fél a haláltól, és hogy ő ettől nem csak félelmet keltett benne az egészet érthető okokból. Ugye? Na most, önmagában az, hogy valakit egy koporsóba zárnak, azzal nekem semmi bajom. Hogy egy élő embert egy koporsóba zárnak, hiszen az ókori Egyiptomban ugye egy beavatási szertartás volt, amikor a neofitákat egy ilyen kőszarkofágba zárták 3 napra. Ugye Elizabeth Haug, magyar írónőnek a Beavatás című kétkötetes, nagyszerű és sok élményt nyújtó regényében írják ezt le. Bezárták, rárakták a kőlapot, és 3 nappal később fölnyitották, és vagy megküzdött a démonaival az alatt a 3 nap alatt, és egy megvilágosodott ember jött ki belőle, vagy egy hullát találtak, csak azt valahol eltemették. Tehát van helye annak is a nap alatt, hogy ilyen kemény beavatáson vegyen valaki részt, de úgy, hogy előtte tudatosan erre fölkészítik, és tudja, hogy milyennek a beavatásnak a célja, egyfajta szellemi fejlődés. És aki egy bizonyos szellemi érettséget elért, az ebből is profitál, és megküzd a démonaival ott a kőkoporsóba zárva, a szarkofágba zárva, és utána egy megvilágosodott emberként. Ott is egyszer egy ilyen álmom, vagy egy ilyen meditációban, hogy én is be voltam zárva, és akkor
vették a tetőt, és úgy kikeltem belőle. Tehát ez egy helyén való dolog. Na de azt a hitet elültetni emberekbe, hogy a halál után az ember a koporsóban lehet, hát ez egy enyhén szólva nagyon nagy csacsiság, gyerekek. Hát az ember testlélek, ki az, aki azt gondolja, hogy az ő szelleme, a lelke, a tudata is bekerül, és ott fog a föld alatt, hogy még a test porladozik, ő ott csövezik és nézegeti a maradék romjait. Hát, ahogy ha én nekem egy téli kamátom már sokkal hosszú használat után elzsírosodott, elrongyolódott szabatokban lóg, és eljön egyszer az utolsó tél végén egy gyönyörű szép tavasz, akkor én azt kidobom a kukába. Na de nem foglalkozom én azzal, hogy az hová kerül. Most menjek a szemétdombra és keressem meg, hogy hol van, és ott buzsgassam, hogy hát te benned, bújtam benned, melegedtem, te voltál az én kamátom. Hát az egy kamát, azt elloptam, kész, majd hogy megint lesz tél, akkor majd megint fölveszek egyet. Nem foglalkozom vele, különváló. Ugyanúgy az ember, a test, aminek vannak bizonyos kényelmi funkciói, bizonyos funkciói. Ugye, ahogy a kabát is öltözteti a testet, ugyanúgy a fizikai test a lelkünk öltöztetője, és hordozza, át van itatva vele. Na de hát a halál az pontosan arról szól, hogy ez az átitatottság, mint amikor ugye a kábítószert csempészik, és akkor nem tudom, hogy szöveteket átítatnak vele, és az új helyen kimossák a szövetből és kinyerik, akkor külön válnak. Hát ugyanúgy a halál az arról szól, az a lényeg, hogy a lélek és a szellem külön válik a testtől, a nem anyagi, a spirituális, a materiálistól elválik. Hát kész, mert egy átmeneti házasság volt. Na most, tehát egy logikai bukfenc, egy értelmetlenség, és csacsiság azt hirdetni, hogy az ember ott lesz a föld. Akkor aztán tényleg félnek az emberek, és akkor aztán tényleg ugye sakba lehet őket tartani, hogy féljenek a haláltól, és ugye minden igyekezetükkel azon legyenek, hogy ezt a földi életüket meghosszabbítsák. Ez egy orvosnak, ez biztos, hogy ez egy nagyon jó aranybánya, azzal együtt, hogy ugye az ókori Kínában, amit még nem fertőzött meg a materialista gondolkodás, ugye Mao Zedong egész rendszere, meg a nyugati orvoslás, abban az ókori Kínában az emberek a betegségért fizettek az orvosnak, nem akkor fizettek az orvosnak, amikor betegek voltak, hanem az egészségért fizettek. És amikor egészségesek voltak, minden havonta egy kis összeget adtak az ő házi orvosuknak, na most amint megbetegedtek, akkor nem adtak neki. Nálunk az orvos, akkor miben érdekel? Ő azután kapja a pénzét, ami betegek vagyunk. Ő abban érdekelt, hogy minél többen jöjjenek hozzám, és ennek eszköze a halálfélelemnek a föntartása és az erősítése. És erre vezethető vissza ez a szerencsétlen egyetemi tanítási gyakorlat, hogy szegény kis fiatal, törékeny kínai lány áldozza az életét. Nem elég, hogy hullákat kell neki látni a boncoláskor, még akkor bezárják szegény. És azt hiszik, hogy attól jobb orvos. Jó, hát egyfajta beavatás neki, túléli, de ez egy akkora nagy tévegés, és egy akkora nagy humbug, hogy hát tiszteletbeli kínaiként, hogy ezt szinte szégyenkezem, hogy ez Kínában történt, de hát ez van, megesik ez jó helyeken. Hát gyerekek, ennyit a koporsóbazárságról és a sötétségről. Én megmondtam a férjemnek, engem semmiféle koporsóban ne zárják, engem alvassanak, és a alvaimat majd
hogy is a gazdagréti plébánosnak van egy szolgáltatás, hogy repülőről a Dunába szórják, és nekem ne legyen semmilyen hely, ahová kanosztát járnak, meg a zsíravirágot vigyenek, meg ott csopánkodjon bárki. Mindenkinek a lelkébe akarok élni, nem abban, hogy a földbe adtuk beállásva. Jó, hát gyerekek, na, elszíjaztok.